Sziasztok, én Skyman 123 vagyok, és ez itt egy PvP lenne. Skyboxerrel egy világon, amelyikben látjátok, csak mi ketten vagyunk. Hát akkor kezdjük is el. Miért dobtam el? Még így is ki fogjuk lökni egymást, hallott 3 magason. Ja igen, direkt elkerítettük magunkat, hogy ne bírjunk olyan gyorsan futni. Egymástól elfutni. Szóval ez így egy kicsit jó megoldás volt. Kellett volna nézőket lerakni XT. Ja. FIFA. Izéje, VV-je. VV. Pankráció. Ó, bazzeg, meghalok. Akkor nem. Vagy nem. Kritelt rohadják ki. De az a baj, így én itt kirepülök? Nem repülsz, csak a nagy lökettel lökök. Szétváglak. Úgy, hogy faladja a másik párját. Úristen. Takarodjál már! Szétváglak most egyszer biztos. Most dőlik el, hogy melyikünk a jobb PvP, és hát lekoptam az. Köszike! Ó, szóval, hogy te így nyomod. De hogy az, hogy te hogy nem koptál még el? Nem tudom. Szétkapolak úgy, hogy kopol. Jó, sapidnak annyi. Dobd le a többi szetteret is, mert mellesednek is annyi. Hallottam. Mondtam. Én vagyok a világ legjobb PvP-se. Nem. Na szerintem Vagy jobb. A Tom Recker megölt. akkor... Nem tudom, most akkor szerintem ennek a videónak ennyi legyen. Nyomjunk még egyet. De hát még előkészülsz. Nem. Csináljunk egy tojásháborút. Még. Hol vagy? De Istenem, most ezt sem tudom hol. De akkor se te vagy a jobb. Hát az, tehát... Majdnem. Mert egyszer megöltél, azért nem Azért adok figyelt. szettet, azt... Várjál, gyere! Ott van az. Na, gyere ide, adok szettet, azt akkor mehet még egy. Nézd, oda csináltam neked. Nézd, ott van egy feljavított szett. Nálam van a szett. Nálam van a szettem. Megvan a Nem, szetted? oda dobálj, nem van, nálam van. Ja, akkor jó. Akkor én szedek egy új szettet magamra. Mi ez van? Jó. Jó, na menjünk szerintem, gyere. Várjunk, még én nem vagyok itt. Na én per. Gyerekek, azért hullottam, mert nem figyelek a pótosokat. Majd nincsen a drágom. Jó. Bocs. Hogy nézem magamat? Nem direkt volt, véletlenül nyomtam be. Most megyünk. Na gyere, de szerintem először is állítok egy időt. Na, ne? Na várjál. Hát az jó, na. Eszek. Iszok, meg mehet. Go, let's go. Igazából az van, hogy majd úgy is meg foglak ölni, hogy kiszedem a texture packet. Szerintem attól lagolok egy kicsit. Szerintem most te fogom hamarabb kopni. Hoppá, ennem kéne. Nem ettem. What the peep, el kéne állítani. Jó, hogy elállítottad, oké. Elállítottam. Hol vagy? Ja, itt. Hogy mögöttem sunyiba eszed a OP-t.
Megint elkoptam, öcsi. Áhullottam. Na, egyet te, egyet én. Ja. Na, az úgy jó. Főleg úgy, Ja. hogy nem vettem fel a pótszettemet. Na, mindegy. Na, szerintem ez egy 5 perces jó kis PvP volt. Én Skyman 123 voltam. Sziasztok! Sziasztok.